itt van, és már meg is. Nézzük, ez már rendes, ez már turmixolt, na gyerünk. Hoppá, átvette az irányítást, hűha. Vagy próbálkozzunk vele. Hűha. Egyébként de befelé, tehát az lenne a fontos, hogy minél több menjen bele. Tudod, oda bele a szádba. Hát csöppög mondjuk részeredménynek megadjuk. Hopp. Na, na. Kicsit messze, mert szerintem nem homályos lesz. Igen. Új. Ezt még le kéne húzni csöppem. Úgy. A felső ajkacskád, de jó lesz az. Jó lesz az, Csöppi. De itt még mehet neki. Tetszik neki, ha oda néz. Csak még a technikáját nem tudja a kis bébi. Nem egyszerű a csipika. Ejjjjjj. Kapsz még, Csöppöm, hát anyja most tölti újra. Újra tölt neked, nézd meg, hogy tetszik neki. Lidike, de óvatos, úgy. És meg, nagyon, és fönt, úgy, nagyon jó. Nagyon jó, technikásan csinálod. Úgy, hát fedezze fel a csipikát. De olyan ügyesen használja a kanalat. Csöpikén. Na, még egy utolsó kanállal, jó, és akkor mára elég. De szépen megette. Nagyon ügyes vagy, Lídia. Kis Csöppöm. Hogy néz? Na jó van. Na. Még egyet nem, nagyon nagy sok lesz. Na jó van. Apa kiharcolt neked még egy kanalat. Jaj, de beborult közben. Nem hagyjuk oda. Ja, még azt a picit. Na Lídiám, az első nagy evésed meg volt, nem is akármilyen eredménnyel. Éjjjjj. Tökre tetszik neki szerintem. Abszolút. Na, mit szóltál hozzá? Jó volt.